Sziasztok, Márk vagyok, és üdv újra itt. Most pedig a mentőből lakóauto átépítésünkre az alvázvédelmet csináltuk meg Barbival. Ő is kivette a részét a munkából. Ezekben a részekben az alvázvédelmet csináljuk meg, és szeretnék ma jó tippeket és ötleteket adni nektek, hogy hogyan érdemes megcsinálni, pro és kontra, mivel már csináltam eleget. Kezdjük a mosással, kiragasztás, alvázvédelem, stb. Mit kell szétszedni a kocsin, mit nem kell szétszedni, le kell száradni a mosás után, minimum 24 órát kell várni a száradással, télen akár többet is. Megpróbálok hasznos tippeket, ötleteket adni nektek, hogy ti is otthon el tudjátok végezni, mivel autófényezőként már elég ilyen szart csináltam, úgyhogy ja, hadd szóljon. Nos srácok, üdv újra itt! Hangalámondás formájában folytatom, amit szeretnék mondani, mivel a műhelyben hiába próbálok meg jó videót csinálni, jóféle módban elmondani, egyszerűen nem lehet, nem tudom, mivel mindig van, ami megszólal, zaj van, mint például itt a magas nyomású mosó eléggé hangos, de rá is térnék a lényegre, nem szeretném húzni az időtöket. Ugye az alvázvédelemnek az első és legfontosabb lépés, hogy felemeljük az autót, majd pedig minden műanyag borítást, ami az alján van, mint például a dobbetétek, ezeket mind kicsavarozzuk vagy leszedjük. Figyelni kell arra, hogy a bolhák, meg az ilyen műanyagok, amik fogják, hogy ezek ne törjenek el, úgyhogy ezeket szépen finoman szedjük le, akinek nincsen persze tartalék, vagy akinek nincsen ilyen készletje, az nagyon figyeljen rá, majd pedig jól lemossuk az alvázát, az üregekbe, a sárvédőperemekbe, mindenhova, ahova bele szokott ülni a kosz, a föld, a mocsok, azt mind jól kimossuk. Ezt úgy képzeljétek el, hogy én pénteken reggel fél hétkor álltam neki lemosni, 1 óra alatt le is tudtam mosni, ezt így felemeléssel, meg mindennel együtt mondom, szóval nagyon, nagyon siettem, de ugye az az előnyöm, hogy mivel teherautóról beszélünk, ezért csak elő vannak benne dobbetétek, semmi más műanyag nincsen, majd pedig szombaton reggel fél 8-kor nekiálltunk a további munkálatoknak, itt már jött Barbie is, ahogyan látjátok, először levegőpisztollyal kifújattuk a maradék koszt, meg vizet, ami esetleg maradt a kocsin. Amúgy télen vagy, hogyha hidegebb idő van, akkor akár lehet vele várni 2 napot is a víz leszáradásával, hogy biztos, ami biztos leszáradjon. Itt viszont azt láthatjátok, ahogyan drótkefével kicsit megkefélem, ahol rozsdás, Barbie pedig egy rozsda átalakító sprayt fúj rá. Ez nem 100%-os megoldás, de legtöbb helyen, hogyha elviszitek valahol a kocsitokat, így fogják megcsinálni, de hogyha magatoknak 1000%-osan szeretnétek megcsinálni, akkor azt is gyors elmondom, hogy hogyan tudjátok megcsinálni. Drótkefével, vagyis drótkoronggal, flexel, vagy bármilyen aksis drótkorongos géppel leszeditek a rozsdát, majd pedig homokszórással eltávolítjátok a maradékot, ezután kap egy jó kis savas alapozót, majd kap egy kis szórógittet, és miután ezzel megvagytok és megszáradt a szórógit, picit megcsiszoljátok finoman, nem lecsiszoljátok, nagyon fontos, ha nem becsiszoljátok, itt a kis cica, és ezután pedig kiragasztottuk a kocsinak a 2 oldalát, elég a 2 oldala, nem kell lefóliázni az egész autót, mivel olyan pisztolyt használunk, ami tulajdonképpen kinyomja magából az anyagot, és így a viaszt tulajdonképpen ráspricceli az autónak az aljára. Ugye a hagyományos pisztoly, amit szerintem legtöbben használnak és legtöbben ismerik, ott ki kellene ragasztani az egész autót, vagyis lefóliázni és úgy kiragasztani, mivel az a levegőt és a viaszt egyszerre viszi ki, ezáltal neki áll keringeni a levegőbe. Legfőképp, hogyha valaki egy műhelybe csinálja, akkor ugye az egész műhely felterítődik levegőbe, de hogyha valaki otthon csinálja a kertbe, akkor a szél nagyjából elviszi vagy ráviszi valamire, amit lepucolni igazából nem túl kellemes dolog. Higítóval vagy szilikonlemosóval, de a higító eléggé erős, azzal vigyázzatok, inkább szilikonlemosót használjatok, hogyha esetleg ilyesmi előfordulna veletek. A következő részekben megpróbálok hasonló időtartalmú részeket gyártani, nem szeretnék túl hosszú tartalmat gyártani, inkább rövidebbet és informatívabbat, ahol el szeretném mondani, hogy mit hogyan lehet megcsinálni, mit hogyan érdemes pro és kontrában, mind ahogyan ebben a videóban is próbáltam. Úgyhogy a következő részben fogjuk befejezni az alvázvédelmet. Ha tetszett a videó és hasznosnak találod, akkor mindenféleképpen iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következő részekről, és csenges be és lájkold meg mi egymást, amit ilyenkor szoktak tenni. Úgyhogy hamarosan találkozunk a következő részben, addig is sziasztok!